Na hát üdvözletünk mindenkinek, ez itt a Romboló Podcast. Én Ricsi vagyok, és kedves barátom, műsorvezetőm, társam és partnerem pedig... Robi. Na hát ugye, Bocs. ahogy a nem létező Molinónk is hirdeti, szeretünk beszélni a múltról, a jövőről, és ezt a jelenben tesszük, tehát úgy gondoltuk, hogy az Ábel Amerikában sorozatunkat még egy picit így a második részbe belevonva megemlítjük, de új élményekkel is gazdagodtunk, úgyhogy azt gondolom, hogy érdemes lesz most is meghallgatni és végighallgatni minket, mert én például Amerika óta 2 országot is megjártam, 1 hétvége alatt, pontosabban 1 nap alatt, úgyhogy eljutunk erre a témára is, de picit visszatérve a gyökereinkhez, hogy telt a heted, Robi? Mi történt veled? Mi a helyzet nálad? Borzalmasan zsúfolt volt, úgyhogy eléggé ki vagyok, de király lesz ez az adás, remélem. Egyébként, hát ja, most rengeteget dolgoztam, meg voltam héten, volt egy squash partym, voltam egyszer falat mászni, megnéztem egy filmet. Melyik filmet nézted meg? Megnéztem, képzeld el, a Yorgos Lanthimosnak, kedvenc görög rendezőmnek igazából csak őt ismerem, szerintem görög rendezőt, mindegy. Mert sok van görög rendező Az egyébként? új filmjét ismered, a Yorgos Lanthimost? A nevét hallottam már, de nem jutottam el odáig. Tudod, mostanában ő szokott Emma Stone-nal filmeket készíteni. Most ez a 3. filmje, amiben benne van az Emma Stone. És ezt moziban nézted? Igen, moziban néztem. Volt a Szegény párák. Tudod, az igen. Azt hiszem, hogy valami Oscar díjat is nyert. Volt utána a... valamilyen kegyelmek, nem tudom, mert valami fura címe volt, az egy ilyen antológia volt, 3 történetből állt, és most a legújabb filmje, az meg a Bugónia. És hogy tetszett? Kopaszra borotválják benne Emma Stone-t, képzeld el. Hoppá. Nem tetszenek mostanában annyira filmjei, amikor még Európában rendezett, akkor szerintem sokkal jobb filmeket csinált. Most ez kicsit olyan, mintha ilyen amerikai összeesküvés elméleteket ollózna össze, de érdekes film, meg jó film ez is, meg minden, de nagyon szerintem sokkal több rétűbb volt mondjuk a Homer című film, azt nem láttad? Azt láttam. Az kurva jó film. Nekem ez az egyik Melyik moziban filmem. nézted? Puskinban néztem. Nagyon jó volt. Én nagyon szeretem a Puskin még igen, mindig. A Puskin az rég voltam, de én még mindig szeretem. Igen. Úgyhogy végülis megérte a jegyet, meg így egyszer megéri megnézni, de olyan nagy megfejtések nem lesznek már benne, mint a korábbi filmjeiben, szerintem. Vagy hát remélem egyébként, hogy visszatér Európába. Na egyébként ez egy világszintű jelenség a rendezőknél, hogy Amerikába, nem tudom, kicsit veszítenek az értékükből, ebből az európai gondolkodásból. Ebből a sokszínű világlátásból. Én pont egy amerikai sorozatot kezdtem el nézni, ugye karácsony tájékán, Welcome to Derry. Ez tulajdonképpen az előzménye lenne az It Az című filmnek és könyvnek. Ugye ez most... hallottam róla, de nagyon nem érdekel. Jönnek ezek a téli időszakok, egyre több anyag érhető el Netflixen, és ez is ennek a része. Hát unalmas. Nagyjából azt tudom mondani, hogy sokat merít meg ez ugyanaz az amerikai filmkészítési és sorozatkészítési recept, mint amit már 1000-szer láttunk, hogy nem saját eredeti történeteket találnak ki, hanem régi franchise-okat, régi nagyon-nagyon híres és bevált és nagyon népszerűvé vált filmeket, történeteket folytatnak, mert ebből sokkal több pénzt lehet kiszedni, mint hogyha új történeteket írnának. Hát meg alapvetően ugye én azt gondolom, hogy azért Stephen Kingből lehetne meríteni, hogy jó filmek legyenek, tehát hogyha valaki, mint Persze. én, horror meg thriller rajongó. Meg hát voltak is jó filmek. Hát kurva sok jó film volt, csak sokkal több szar volt. Én például ugye az elmúlt éveket tekintve már nem nézek annyi horrort, meg is néztem túl sokat. Tehát, pedig most azt mondják, hogy ez a horror éve. Hát, amint lesz egy olyan szabad napom és alkalmam rá, akkor meg fogom nézni, hogy mik az idei toplisták, és meríteni próbálok majd belülük és megnézni. Még addig sem jutottam el, hogy a Substance-t megnézzem. Pedig az egész jó volt, bár
Az se lett a kedvencem, de izgalmas testhorror volt. Egyébként igen, most a testhorror megint az, ami nagyon visszajött a testhorror zsánre. Hát ez picit a divathoz köthető szerintem, ahogy az öltözködés, ahogy... Ennyire fontos lett számunkra a kinézetünk. És egyébként a visszaköszön a Substance az művészetnek. lényegében erről is szól. A kinézetről, az öregedés nem elfogadásáról. Maradjunk annyiban, hogy meg fogom nézni, és az egyik adásban megbeszéljük, hogy kinek mit mutatott, meg kinek mit adott. A Welcome to Derry-re pedig visszatérve, hát 2 részt néztem meg belőle, be fogom fejezni, tehát, hogy ugye ez egy minisorozat, már ez is trend, hogy nincsenek hosszú sorozatok, el vannak nyújtva, mindenhol arról van szó, hogy kiadják az első 4 részt, a másik felét pedig, mint a Stranger Things-nél ugyanúgy, majd karácsonykor, meg szilveszterkor fogjuk tudni megnézni. Itt annyi, hogy egyben kiadták, szerintem 5 részről van szó, de ha nem lennék az a típusú karakter, aki félbehagy dolgokat, akkor nem hiszem, hogy amúgy vonzana, hogy megnézzem a maradékot, mert... Én rájöttem, hogy azért nagyon nagy bajom van a sorozatokkal, úgy tipikusan. Tehát mostanában ugye, nem is mostanában, nem egy ilyen 5-10 éves történet már az, amikor a kritikusok, film szerető emberek megfogalmazták, hogy a sorozat az feljött a filmnek a színvonalára, olyan költségvetésű és látványvilágos Hosszában is, egy-egy rész. hosszában is. Igen, de egyébként még mindig megvannak azok, szerintem azok a hibái a sorozatoknak. Tehát én utálom ezt, hogy vannak ezek a dramaturgiai pontok, hogy egy résznek úgy kell véget érnie, hogy felkeltse az érdeklődésed a következő rész iránt, és minden részt így kell. Másrészt meg vannak ezek a pilot epizódok, amire elköltenek rengeteg pénzt, nagyon látványos, nagyon szépek, és utána jönnek a töltelék részek, mert már az embert sikerült behúzni. Annyi költségvetés azért még mindig nincs egy sorozatnak, hogy minden rész nagyon magas költségvetéssel fusson, és ezért utána így leszoktak ülni a sorozatok, majd a végén megint jön egy ilyen erősebb, impulzívabb löket a sorozatoknál. És ez ezért a lesz a tipikus közepe recept. unalmas. Igen, másrészt meg a sorozatoknál is nagyon megy ez, hogy a folytatásnak a folytatásának a folytatása, hogy hiába ott volt a Stranger Things, ami egyébként mondjuk az első évad az egy ilyen kerekegész történet is lehetett volna. Pont ezért szeretem az egyévados sorozatokat, mert szerintem tök jó az, hogy meg tudnak állni egy sorozat készítésével, hogy van az elejétől a végéig egy koncepció, ami így felépül, és nem akarják feltétlenül folytatni. És a Stranger Things is az, hogy évadról eljátszák, hogy... De most már vége lesz, nem? Hát, Az 5-kel? ezt majd eldöntik a gazdasági szakemberek. Meg 3 év múlva meglátjuk, hogy milyen jellegű. Igen. Hát most ugye a Witcher is nagy botrány volt, hogy folytatják annak ellenére, hogy egyrészt már nagyon nagyot zuhant a népszerűsége, másrészt a főszereplő az ki is lépett. Hát igen, én is azt láttam így a social médián, hogy a szerelmes kislányok nem szerették az új karaktert, mert hogy Mert nem ő a Superman. Én nem vagyok Witcher rajongó, soha nem láttam egy részt, nem is játszottam vele, életemben egyetlen egyszer sem, de az veszélyes játék, amikor évadokon keresztül egy adott karakterhez kötnek rajongást emberek, és utána ezt a karaktert megszüntetik. Hát igen, abszolút. Ami jó volt ebben a Derryben igazából az a tehát, hogy megvolt az a melankónikus amerikai kisvárosi milliója. Hát mindegyik erre a feelingre épít, erre a hangulatra. De lehetett volna rámenni. jó, mert hogy van benne elég horror, van benne elég a Stranger thriller. Things is erre. Tehát ugye ez Attól vadabb. megint reneszánszát éli ez a stílus. De nem feltétlenül mondom bárkinek is azt, hogy ajánlanám, vagy az, hogy töltsön vele időt. Sőt, inkább vegye meg a könyvet, az Itet, vagy bármilyen más Stephen King könyvet, ami 2005 előtt íródott, és olvass el, az sokkal jobban fog járni. Nyilván nem ugyanaz az audiovizuális élmény, de több pozitív eredménye lesz az időbefektetésnek, ha ezt a könyvet elolvas. Ebben 100%-ig biztos vagyok. Maga az Állattemetős, ugye volt ez a Kedvencek temetője remake, abban se láttam
Hát körülbelül 3-4 jó film, vagy jó produktum készült a Stephen Kingnek a írásaiból. Nem tudom visszahozni most az összeset. Ragyogás. Szerintem több van, mint 5. Ragyogás, meg volt a Tortúra, meg Volt a Reményrabjai. Reményrabjai. Volt az a másik film, amiben szintén börtönbe játszódott. Annak mi volt a címe? Dáridó? Dáridó. Dáridó. Szombatesti Dáridó. Igen, hát nem, szerintem egyébként az It, aminek igen, az első része, nem tudom, 10 évvel ezelőtt készült, az egész jó volt. Halálsoron. Halálsoron. Ez szóval ennyi kb. Szerintem, ami így említésre hát azért ott volt még a Tortúra is. Azt mondtam a Tortúrát. Bocsánat, az Itnek ugye eleve Tim Curryvel volt egy 90-es években készült minisorozata. Hát ezért is volt furcsa ugye. De azért az nem lett annyira kultklasszikus, meg nem lett akkora sikere. És főleg ezek az új filmek talán még jobban zárójába helyezték ezt a remake-et. Vagy azt, hát igen. Hát, mert nem nézték. Tehát aki mondjuk 2000-ben született, annak már nem is magától értendő, hogy megnézze az 1990-ben készült filmet, mert... Azt mondod, hogy igazából van egy generáció, aki nagyon szerette, és nagyon odáig volt érte. Hát több generáció is, tehát hogy a csak műkedvelőket tekintve akár a... Csak mi már nem oda tartozunk, vagy én legalábbis. Én nagyon szerettem, tehát hogy én rajta nevelkedtem igazából, amikor én kölyök voltam. Ez sok mindent megmagyaráz. De azt mondod? Szerintem is egyébként. De azért, amikor magyar újságokban is lehetett részekre bontva, hát nem tudom, ez a Ludas Matyi volt talán, de Stephen Kingnek több könyve is volt, ami úgy jelent meg Magyarországon annó, hogy részleteiben, újságban, és úgy lehetett elolvasni. Színes RTV-ben. Vagy a Blikben. Hát, vagy az Origón. Amikor még az Origó nyomtatott sajtó volt, ha lehetett. Amikor még sajtó volt az Origó. Meg amikor még volt sajtó. Amikor még volt sajtó. Meg az év újságírója nem Bájer Zsolt lett. Ez csak a Mandiner szerint. Hallottad? Hallottam. És az év kulturális személyisége az nem Krasznorkai László lett, aki most kapott ugye irodalmi Nobel-díjat, hanem Ákos. Hát én láttam is egyébként pont ide a stúdió fele vezető úton, hogy a királya a puszilkóztak, csináltak egy selfit. Szép volt nagyon. Hát amúgy... Én egyébként képzeld el, hogy Ákos láttam szerintem ott, ahol a munkáján van a MOM Parknál, oda jár, ott van egy ilyen MOM Sport nevű hely, úszodák vannak, még ilyesmik, és szerintem biztos vagy oda jár, vagy a orvoshoz jár oda, de láttam egyszer a járdán sétálni, és pont előttünk egy ilyen kiálló macska kőbe belerugott, és majdnem hanyatt esett. Isten nem ver bottal? És annyira vidám lettem ettől, aztán meg arra gondoltam, hogy ezért jó, bármennyire is nem szimpatikus, és bármennyire nem tartom helyesnek, ahogy viselkedik egy ember, azért nem szabadna viselkednem nekem se. Hát a legszebb öröm a káröröm, azt szokták mondani. Ő neki van már Kossuth díja? Azt nem tudom. Hát remélem. Érdekes, de média személyiség? Hát 3 zenét nem tudnék felsorolni egyébként, amit mondjuk tavaly kiadott, és ismert lett volna, vagy benne lett volna a felkapottakban YouTube-on? Azért neki is van egy komoly rajongó ebből. Hát azok is még a Bonanza Banzájhoz köthetőek, tehát amikor volt az a kinyilatkoztatása a nőknek hol a helye történetével. Én egyébként abban a korban, amikor csinálta ő a zenét, én nem akarom elvenni tőle, hogy egy egyedi karakter volt, hogy csinált jó zenéket, inkább csak az, hogy nem kellett volna politikával foglalkoznia, meg belemászni ezekbe. Nem gondolom akármilyen média személyiségnek is, hogy ez jó tenne. Most nem, tehát média személyiség az más kategória, tehát ők nyilván foglalkozhatnak vele, meg nem, nyilván nem fogom azt mondani, nem megyek itt most egy várról indítható rakétával, és űzöm azokat az embereket, de a művészetet összemosni viszont az... Lehet, csak nem mindegy a mérték. Igen, meg hogy alapvetően valaki elértéktelenedik művészként, és utána ez adja a hátszelet. Felszínen tartani magát, ezzel akarja, igen. Hát ez borzasztó. Mint Tóth Gabi, tehát hogy az igazából mindig is szar volt. Elértéktelenedett, nem, ő soha nem is volt értékes. Hát gondolom egy falunapon azért
tudna nagyot húzni, tehát hogy... Ezt megadom neki, igen. Hát, hogy egy falunapon tudna működni úgy, mint GVM, de hát igen, GVM is beállt ebbe a sorba, tehát azért ott is látszik már, hogy a Gucci mögött egyre kevesebb a háttértámogatás, meg a háttérország, mert kiállt egy TikTokos ilyen szponzorációba, ami nem volt mutatva, hogy szponzoráció, de így out of the blue elkezdett beszélni a 3%-os hitelről, hogy ez milyen kurva jó egyébként, meg hogy ők mennyire örültek volna, amikor 20-an laktak egy lakásba. És jól van, ez ígynek volt egy ilyen nagyon-nagyon jó műsora, ahol Ádám... Nagyon jó volt az úgy, az a műsor. Nagyon jó volt. Tehát én szeretem Ádámnak a karakterét, és úgymond kategorizálta, tehát hogy összeszedte azokat a most futó celebeket, akik ilyen kormánypropaganda... Én is belenéztem, igen. Nekem tetszett, és hogy ő mondta azt, hogy ha ők 20-an laktak egy lakásban, nekik a 3%-os hitel nem is tudott volna segíteni, mert hogy honnan szereznek önerőt Persze. Igazából egy olyan család, ahol 20-an laknak egy lakásban. Tehát, hogy az nem tud segítség lenni. Érdekes minden esetre, de szerintem Ákos az kurva rég volt már számítható karakter. Egyébként még mindig sokan járnak a koncertjére, még mindig szoktak az arénába. Nagy Feróra is. Arénát megszokták. Nagy Feróra is sokan Jó, az a minőséget, igen, nem garantálja. Vagy a pamkutya. Új, Istenem, ez nekem a pamkutyáról, a koncertje az hát hasonló triggerpontom, mint a Szomszédnéni produkciós iroda, hogy az űrbe lőném ki magamat, a Holdra, és meg a Marsra, meg felakasztanám magamat. Az ugyanaz, mint a Skiton? Vagy nem? Hasonló minőség. Így hasonló minőség. Igen. De nem ugyanazok. Nem ugyanazok sajnos, mert akkor legalább egyel kevesebb ilyen médiatermék lenne a palettán, de hasonló. Tehát ez a 30 éves vicceknek a szituációba helyezése, vagy ha megkérdeznéd, te mondanál egy viccet a ChatGPT-nek, hogy és megkérnéd, hogy ezt hogyan adjuk elő a barátommal viccesen, kb. Az a színvonal, csak talán szarabb. És ők is, tehát a Duma Színházba, amikor volt Szomszédnéni produkciós irodak, nagyon sokan elmentek. Szép. Tehát, hogy igen, attól, hogy valami közkedvelt, az nem jelenti azt, hogy jó. Igazából. Viszont, hogy kicsit kimásszunk ebből a depresszív moslékból, és a politikai irányvonalat picit mellőzzük, persze, tehát adjunk szórakozást a hallgatóknak, és érdekes történeteket. Én voltam egy nagyon érdekes karácsonyi vásárban a hétvégén. Bécs? Hát még attól is nagyobb volumenű, mert... Prága? Nem. Belépő. Kína? Hát akár belépővel lehetett bejutni ebbe a karácsonyi vásárba, mégpedig Koppenhágában a Tivoli. Koppenhága. Így van. Ugye az amerikai út előtt jó pár héttel lett egy ilyen foglalás, és hát, hogy ne legyen ugye ez kárba veszve, elmentünk, és nagyon jó volt. Nyilván alapvetően az én szemléletem az volt Amerika után, hogy minden unalmas lesz, nem a szószoros értelmében, de hogy semmi nem lesz annyira impulzív, nem fog annyira megragadni téged. Igen. Ahogy New Yorknak például a Times Square, vagy New York önmagában azt tudja okozni, hogy ilyen fáradt leszel, mert hogy annyi embert látsz, annyi inger ér, annyi fény van, annyi szín van. Itt ezzel ugye nem kellett szembesülni. De Koppenhága kisebb város, olyan 600 000-es, nem? Kisebb város. Hát jó, igen, kisebb, meg hát teljesen más. Tehát, de az ilyen kis családias, kis nyugodt, nem? Nekem tetszett nagyon. Tetszett és nagyon. Mi ez a koncepció náluk, hogy pénzt kérnek a mert ez egy nagyon híres... mert alapvetően ez egy vidámpark. Gondolom annyi turista ment már oda. Rengeteg, tehát olyan sorok álltak, hogy muszáj volt valamit intézkedni, mint ahogy Velencébe se tudsz már bemenni, úgy annélkül, hogy fizetnél érte. Igen. És meg hát mondom, ez alapvetően egy vidámpark, nem egy torp, vagy nem egy német vidámparknak a kategóriája. Nem egy parkban volt megépítve a karácsonyi vásár. Hát meg nem is a szószoros értelmében egy karácsonyi vásár, csak hogy
a Vidám Park ebben az időszakban karácsonyi outfitet kap, tehát hogy tele van karácsonyfával, rénszarvasokkal. De ugyanúgy kis vásár hangulat. Igen, vannak ilyen, lehet venni ilyen ételeket, italokat, erre az időszakra jellemző, tehát mindenféle ír, kávé, meleg italok, karamellás popcorn, rengetegféle választék, ugye perecet, és ami az itt kapható perec, az jobb, mint a német, meg a magyar. Egyébként, és miért mentetek? Most kifejezetten a karácsonyi vásárba mentetek? Ide is volt ugye egy olcsó jegyvásárlási lehetőség, tehát hogy egy ilyen 10 pár ezer, 20 000 forint környéki opció, és... Hát ez nagyon jó Kopenhágában. Igen. Egy napra mentetek? Egy napra, tehát szombat reggel és vasárnap délután érkeztünk. Vasárnap délelőtt érkeztünk nagyjából. Ez nagyon szuper. És ezzel az időutazás jellegű gordiuszi csomót megkötve megnéztük Malmönek is az esti jellegét, mert hogy ott volt a szállás, és akkor gondoltuk, hogy ennyi erővel, mivel egy 20 perces vonatútról van szó, és a szállás... belefért ebbe az egy napba, azt megnéztétek. Igen, hát nagyjából az volt, igen. Hogy sétálgattatok, tehát nem az volt, hogy a múzeumokat néztétek. Nem, egyáltalán nem. És akkor ugye, mivel a szállás az olcsó volt Malmöbe, így este Malmöbe szálltunk meg, és onnan mentünk vissza Koppenhágába a repülőútnak a hazafeléjét megütni, de nagyon jó kis élmény volt, illetve ugye Malmöben, meg ugye ezeken a közeli helyeken, tehát akár pár 7-Elevenben, reptéren van egy olyan svéd vagy skandináv, ki hogy szeretné, hogy fogalmazzunk, édesség, amit úgy hívnak, hogy smash, és sehol nem kapható a világon máshol. Ez egy olyan tornádó alakú chips, ami csokiba van mártva. Wow. De van ez a tornádó alakú chips, ez a taquitos, vagy nem? Nem, a taki az inkább hosszúkásabb, van ilyen tornádó. Én is láttam, mert hogy az alakja tornádó, neve az szerintem Lace, vagy hát nem tudom, hogy itt hogy árulják, én is láttam már ilyen boltokban, de csokiba mártva nem létezik. És ez egy ilyen kicsit hasonlít a Reese's élményhez, hogy picit érzed, hogy sós, meg picit érzed, hogy édes, és ez itt sokkal intenzívebb. Az és nagyon jó kombináció. Máshol nem láttam még sohasem, és ez is egy ilyen jó pont nekem, tehát hogy én szeretek mindent kipróbálni ezeken az utazásokon, és ezeknek az utazásoknak az alkalmával. Viszont az ázsiai 7-Elevenöktől eltérően itt sokkal egészségesebbek, sokkal másabb egy skandináv 7-Eleven vagy... Most ezek mekkora trendje van ezeknek a 7-Elevenöknek, tehát borzasztó egyébként szerintem. Hát Konzumbolt olyan, mint egy kurva nagy amerikai benzinkút igazából, csak benzin nélkül. De hát így működik a világ, nem? Tehát, hogy mindig kell valami új élményt eladni, vagy valami új lehetőséget, hogy új élményt tudjál szerezni, és most a 7-Elevenök, meg ezek a dolgok, meg minden ázsiai dolog mostanában egyébként pont erről szól, nem? Igen, Korea alapvetően egyébként ez gazdasági szempontok alapján próbálta úgymond letarolni a világot, mert mi volt az alapvető hozzáállásunk 15 éve az ázsiai férfiakról, kiskukiú, alacsony. Ezek azért nagyon durva sztereotípiák, vagy matematikusok. Igen, meg, és most nézd meg az idolokat. Tudományokhoz nagyon értenek. És igen, erről láttam egyébként egy interjút, amiben elmondta egy ázsiai, azt hiszem koreai férfi, hogy hát most nagyon királyi koreai férfinak lenni. És pont ezeket mondta, hogy ezek voltak régen a sztereotípiák, majd most meg ez, ugye mivel ilyen K-pop sztárok vannak, meg sorozatokból ismeri meg az új generáció Koreát, meg Japánt, ugye főleg Korea általán nagyon erre a útra,
mostanában, hogy tényleg, tehát hogy azt látják a mai fiatalok, hogy mennyire helyesek, mennyire szépek, mennyire romantikusak. Fehér a bőrük, igen, trendeket alkotnak. De hát nyilván ezek csak egy ilyen létrehozott ideák megint csak. De működik. Tehát, ezek milliárdokat költenek, fektetnek ezekbe, hogy ezek ez egy gazdasági cárbomba tulajdonképpen. De hát gazdasági, meg kulturális is. Egyébként nagyon durva az, hogy tényleg mennyi pénzt fektet abba a koreai kormány, hogy a kultúrát azt így importálják külföldi országokba. Voltál már a magyar-koreai központba? Hát az meg fogsz lepődni. De igen, gecire voltam, tényleg. Hát jobban néz ki az interiőr ott bent, mint bármelyik más középületben. Hát a parlamentben nem voltam, de el tudom képzelni amúgy, hogy nagyon durva. Tehát annyi pénzt elköltöttek rá, hogy nem tudom, nincs Magyarországon tényleg ilyen kisebb kulturális épület, amire ennyi pénzt elköltöttek volna, ennyi pénzt fektetnének be, hihetetlen is. És nagyon befogadóak, tehát hogy persze. Én ott egy főzőtanfolyamon voltam jelen, ilyen koreai főzőtanfolyamon. Hát jó, ott az a céljuk, tehát hogy meg ott az a feladatuk, hogy befogadóak legyenek, meg de megismertessék alapvetően az atmoszféra is olyan volt, tehát hogy nem egy esti órákban volt ez elrendezve és megrendezve, és nem volt az, hogy ilyen szúrószemű securities bácsik, akik már utálják az életüket az elmúlt 30 évben, próbálnak egyébként kibaszni onnan, mert egy mosdót keresel, nem, semmilyen érzésem nem volt. Nagy terek, normális emberek, érdeklő dolgok ki voltak téve az asztalra, amiket napközben amúgy meg tudsz vásárolni, és senki nem őrizte őket, meg nem ütöttek rá így a kezedre, hogy anyádat ne nyúljál hozzá, hanem meg lehetett nézni, meg lehetett tapogatni mindent, és szerintem is, tehát hogy elragadóan. Úgy érezted, hogy nagyon inkluzív a közeg. Igen, meg hogy tetszik, és ott szívesen töltenék el időt, vagy ha lenne olyan filmvetítés, ahol van magyar felirat, nagyon szívesen elmennék oda, mert úgy nagyon szép a hely, meg nagyon, nagyon jól néz ki. Én szerintem 5 évvel ezelőtt kb. Voltam ott egy építészeti kiállításon, ami a Korea modern építészetét mutatta be, és a mai trendeket. És nem hiába, annyit még gyorsan elmondok, hogy Budán van, nem hiába. Buda. Tehát és egyébként egy olyan színvonalú kiállítást csináltak meg, ami szerintem így az országban ritkán lehet bármilyen építész témájú vagy témakörben ilyen minőségű kiállítást látni. Szóval érdekes volt. És ezt tényleg egy apró európai országba a koreai állam ezt finanszírozza, csinálja. Nagyon durva, hogy mennyi pénzt beleölnek. Kicsit azért szerintem árnyalt a kép itt is, mint mindenhol, mert igen, ahogy említetted, a kultúrát is terjesztik, de hát most itt beszéljünk arról, hogy a 14 órás munkanapot azt valamiért nem terjesztik. Azt, hogy az nem lenne annyira népszerű. A nőket ugye kicsit így másodlagosan kezelik, azt nem terjesztik. Azt, hogy a barátkozási, szociális szokásaik azok hány ingerkeltőek sokszor, azt nem terjesztik. Hát nézd, ez mindig arról szól, hogy a legjobb oldalunkat kell mutatni. Tehát ezek promóciók lényegében. Egy promócióban mindig azt mondod el, ami a szimpatikus benned, ami a jó benned. Hát igen, csak ugye ez meglepő tud lenni, amikor találkozol a valósággal. Tehát nekem van egy barátom, aki élt Koreában, és így az elmondottak alapján nagyon nagy volt a különbség aközött, amit ő gondolt és látott erről a világról, azzal szemben, amit tapasztalt. Persze. Tehát, hogy aki mondjuk egy bubbly személyiség, és nyitott arra, hogy új emberekkel ismerkedjen meg, vagy csak alapvetően szociális beállítottságú, és szeret mondjuk összeülni másokkal, inni, beszélgetni, játszani, bármit csinálni, tehát annak ez egy nagyon rideg világ lesz, mert hogy azért erőteljesen itt nagyon zártak szociálisan. Meg rasszista. Tehát, hogy ezt nem szeretjük kimondani, de meg kényelmetlen erről beszélni, de nekik az, hogy mi európaiak vagyunk, fehérek vagyunk, az sokszor túl sok, és sokszor nem elfogadott. De emellett meg
eltetnek minket, mert mint az európai kultúrát, az egy presztízs kérdés ott, hogy építenek európai stílusba épületeket, építenek. Hát igen. Tehát a nagyon drága éttermek vannak, amik olasz éttermek, meg európai éttermek. Meg mindig van kivétel természetesen, tehát hogy én is Igen, találkoztam már olyan összetettebb, meg személyekkel, árnyaltabb ez a téma szerintem. akikkel normális viszonyt és kurva jó viszonyt lehet ápolni, hiába ő japán, én meg nem. Viszont azért furcsa, hogy van egy olyan kategória és egy olyan era, ahol Japánban is sokan európai autókat vesznek azért, mert az presztízs, viszont rengeteg olyan diszkó van Japánban, vagy szórakozóhely, ahova nem engednek be, ha fekete vagy fehér vagy. Ja, persze. Igen, tudom. Hát nehéz kérdés. Érdekes kérdés minden esetre. De egyébként én annak összességében örülök, hogy a mi gyerekkorunkban nagyjából az volt a kultúra import, hogy minden, amit láttunk, minden, ami elért minket, az lényegében Amerika volt. És ennek örülök, hogy Amerikának ez az egyeduralma. Ez úgy látszik, hogy elkezdett megtörni. És Japán, Korea, meg Kína is valamennyire talán, hát az internettel is, de azért nem feltétlenül csak az internettel lehet ezt. Tehát, hogyha csak az interneten múlna, akkor nem kellene a Koreának itt Magyarországon, Budapesten egy ilyen koreai központot létrehoznia. Hát nem feltétlenül értek veled egyet, mert a K-pop, a K-dráma és ezek a jelenségek, azok kizárólag az internetnek köszönhetőek. Tehát, jogos. Nagyon nagy százalékban az internet. Én emlékszem rá, amikor még ázsiai horrorfilmeket ilyen-olyan weboldalakon voltak elérhetőek feliratban, tehát hogy nem lehetett a filmet letölteni csak torrentről, és a feliratot is csak ilyen ős rajongók, akik véletlenül tudtak valakit, akik beszéltek koreaiul vagy japánul, azok fordították le. Hát igen. Ehhez képest most meg nincs olyan a de film, Kurosawa filmjei például azok nagyon népszerűek voltak régen is. Azokat vetítették a magyar moziba is, a 7 szamuráit. Mondd még egyszer a nevét a... Kurosawa. A Park is ilyen, tehát hogy az Oldboy meg... Igen, azok is nagyon népszerűek voltak Európában. És azok már ilyen 20 éves történetek. Ja, de hogy alapvetően én ennek örülök. Tehát, hogy mi bennünk is az, hogy mondjuk el akartunk menni Amerikába, vagy az, hogy ekkora élményt adott nekünk Amerika, szerintem részben annak is köszönhető, hogy már gyerekkorunktól kezdve körbevett minket a tévé, meg a digitális médián keresztül egy olyan környezet, ami körbevett minket, de valójában soha nem lehettünk a részesei, mert tőlünk így van. kontinenssel arrébb volt konkrétan. Nekem például az egyik legmeghatározóbb élményem Amerikáról, amikor még nem voltam Amerikában, hát mondjuk ez nagyjából egy hónapja volt, de ugye nekünk volt a családban migrált, és ezért egy-két kis apró dologhoz mindig hozzájutottunk, ami a nagybátyáinktól megmaradt, és nekünk van egy ilyen mini diavetítünk. Ez egy olyan kis eszköz, ami úgy néz ki, mint egy távcső, és ilyen pici kis filmtekercseket lehet beletenni, ilyen kerek lapokat, és nekünk mai napig megvan, ez a fény felé kell nézni, és abban a sorozatban, amit megkaptunk ilyen filmtekercsek, csak Amerika volt. Még akkor megvolt a World Trade Center. És lehetett illapozni benne? Volt rajta egy pici kar, és akkor húztál egyet, és akkor vitte a következő képet, és én az gyerekkoromban annyiszor... Center, meg ilyen amerikai nevezetességek. Igen. Ez mondjuk kurva durva volt, hogy én még ott képen élőben láttam, már élőben fenéket, tehát hogy még láttam, amikor megépült, tehát hogy a 70-es, 80-as években ből származhatott ez a fotósorozat, még gyerekként filmekben is láthattam, aztán azt is láttam gyerekként, ahogy vége lett, és aztán most ott voltam a helyén. Ja, a emlékműnél. Igen, tehát ez... De beleesett egy bácsi. Volt róla videó az interneten. Az emlékműbe? Aha, igen. De az mennyire mély? Mert elég mély. De szerintem beleugrott igazából. És túlélte? Túlélte, aha. Én biztos nem éltem volna túl, mert nem tudok úszni. Az igazság. Nem volt benne nagy víz. Nem? Így térdig se ért neki szerintem.
Akkor a hatása Csak úgy volt. tűnik, mintha. Igen, ezért volt, de szerintem jobban járt volna, hogyha mély víz van benne, mert így azért elég nagyot esett. Hát a fulladásos halál az szerintem rosszabb, mint amikor eltörik a nyakad. Ja, elvileg az a legrosszabb. Nem jó élmény. Nekem volt már nem közeli élményem, de amikor így pánikba esel, fú! Igen. Hány inget Elvileg kerülgetőle? egyetlen egy mód van, ahogy nem tudsz magaddal végezni, az pedig nem tudod magadat megfullasztani, mert hogy az annyira a zsigeri inger, hogy ellenállsz neki, vagy ellenáll neki a szervezetet, hogy nem vagy rá képes. Igen, de mégis ugye, ha egy olyan mély vízbe esel, onnantól kezdve kakuk van. Tehát, Persze, ugye, igen. vannak ezek az alapvető ilyen irányelvek, hogy mit kell csináljál, meg hát úgy sem tudsz elmerülni, de mégis azért nagyon sokan fulladtak már meg ennek ellenére, hogy ezeket az irányelveket akár tudták is, vagy nem tudták. Persze. Képzeld, Robi, a koppenhágai látogatás előtt nagyjából pár héttel nyílt egy Labubu bolt Koppenhágában. És nem mondd azt, hogy egy napot voltatok Koppenhágába, de ti pont a Labubu boltba mentetek el, ahelyett, hogy megnéztétek volna a helyi nevezetességeket, mondjuk. Hát látunk helyi nevezetességeket, időnk nagy részét ebben a karácsonyi vásárban töltöttük, viszont amikor megnéztünk mindent, hát nekem feltűnt az, hogy a vásárban több embernél is van ilyen szatyor, és... Popmártos. Aha. És előkaptam az internetet, és kiderült, hogy a karácsonyi vásártól nagyjából 10 percre sétálva van egy hely. Tehát nem az és volt, hogy van valami... már karácsonyi témájú Labubu? Az mindig is volt. Ja, mindig is volt. Az mindig is volt igazából. Az nekem Amerikából lett, egy karácsonyi stílusú, mert ugye a Labubu az ebben az esetben fehér, és egy Coca-Colás dobozt fog a kezében, viszont... Ja, mert hogy a Coca-Cola az karácsonyi. Igen. Te nem emlékszel arra Nem. a reklámra, amikor... Nekem gyerekkorom kedvenc reklámjai voltak, amikor a Coca-Colás kamion a ho-ho-ho nagy horgász alkoholista télapóval jelent meg a televízióban. Nekem az jelentette ugye karácsonyt, hogy amikor azok a reklámok elkezdtek menni. Igen, gyönyörűek voltak. De manapság nincsenek már ilyen jó reklámok. Nem szoktam reklámokat. Jaj, nagyon cuki. Ricsi éppen mutatja nekem a karácsonyi Labubuját. Hát- Ami attól karácsonyi, mert fog egy dobozos Coca-Colát. Igen, tehát sikeres volt a Popmart látogatás, annyi, hogy ott egy pici sor állt, tehát hogy ki kellett állni egy ilyen nagyjából 5-10 perces Ez sztorit. borzasztó hangzik, hogy még sorba is álltatok hozzá. Igen, de hát ott is vettem egyet. Szerintem ez így élmény, hogy igazából én már 3 darab Labubu boltot is meglátogattam, és tudom, hogy ez nagyon sokakat triggerel. Nekem iszonyatosan tetszik ez az érzés, hogy rebellis. Most már rebellis Labubut hordani, én azt mondom. Felnőttek között... Szerintem nem sokára mainstream lesz. Hát ez már nagyon régóta mainstream. Szerintem pedig kurva jó az, hogy akinek tetszik, meg aranyosnak tartja, az nem kell, hogy nepperektől vegye meg 3-szor annyiért, hanem meg tudja akár online is rendelni. És akkor vettetek ott egy Labubut. Igen. Hm. Igen. Vagy vettél? Úgyhogy eredményesnek tartom ezt az utat ebből a szempontból is, és örültem, hogy van egy új típusú nevezetesség. Viszont nagyon érdekes volt, hogy ugye erre az országra szerintem, illetve akár Svédországra is jellemző az, hogy nagyon nagy terek vannak, és a nagyon nagy terek okán úgy érződik, mintha kevesebb ember lenne benne. Nagyon nagy terek, meg nagyon ritka, vagy nagyon kevés az autóforgalom. Igen, Tehát, hogy mindenki biciklivel jár rengeteg szinte. kerékpár van. Viszont azon az úton, és azon az utcán, ahol ezek a boltok voltak, ahol lehetett venni mindenféle édességet, Zara volt ott, amúgy meglepően ilyen nagyon-nagyon nagy világmárkáknak a boltjai ezen a helyen nem voltak jelen, viszont annyi ember volt, hogy nagyjából, ha el akarod képzelni, 3 sávnyi, 4 sávnyi autóút szélessége, és tömve emberrel, de csak ezen az egy részén. Uh-huh. Ez Érdekes. számomra nagyon, nagyon meglepő volt. Volt egy magyar dokumentumfilm sorozat, már nem tudom, mi volt a címe, és annak az egyik része, az pont arról szól, de ez már ilyen
10 évvel ezelőtt készült, hogy a Kopenhágának a főépítésze, meg várostervezői voltak bemutatva, és ők mondták el, hogy hogyan tervezték át Kopenhágát. És hát nem azt mondom, hogy 10 évvel előztek meg minket, hanem még mindig nem tartunk ott, bőven nem tartunk ott, mint ahol ők tartottak 10 évvel ezelőtt, és belátható időn belül nem is fogunk ott tartani. Például ott már ilyen alap volt az, hogy azt mondták, hogy nem az autókhoz igazították a lámpákat, hogy zöld hullám legyen nekik, hanem a biciklihez, a biciklinek a sebességéhez. És ott a biciklis forgalom az, ami priorizálva van. Nem is láttam, ugye ez szombat volt, tehát nem teljes amerités, de nem volt olyan forgalom. De nem is láttam akkora forgalmat, se dugót, se kilométeres sorokat az ott lét alatt, viszont ezeknek az uraknak üzenem, hogy egyenek meg egy lónak a falloszát, amikor nem jutottak el oda, hogy Kopenhága repterét megcsinálják értelmesre. Mert hogy érdekes, de... Hát ők csak az ilyen városi stratégiai döntésekben vettek részt. Tehát hogy ezt inkább csak haragból mondtam, de Kopenhágának a reptere az okádék. Tehát, hogy nem tudom, hogy nem akarnak eleget költeni a staffra, hogy elég ember legyen, vagy mi lehet az indoka, de olyan kilométeres sorok állnak, olyan a beléptetési rendszer, hogy szörnyű. A hazaút során volt egy ilyen erős negyed órám, amikor azon gondolkodtam, hogy előveszem a bájosabb arcomat, és átvágok a soron, mert különben le fogjuk késni a repülőt. De nem késtétek le végül. Nem, de hát ugye ezek általában mindig ilyen hátizsákos utak, tehát az egy órát azt nem indokolja semmi az ég adta világ. Egyetlen egy reptér nem volt még, ami indokolta volna azt, hogy a kapuzárástól, ugye itt ez fontos megemlíteni, hogy nem a repülő indulásától, hanem kapuzárástól 1 órával többet kellett volna ott eltölteni. Értem. Tehát itt ugye 1,5 órával hamarabb jelentünk meg a kapuzárástól, és nagyjából úgy a kapuzárás legvégére értünk oda. És ez szerintem ez gusztustalan, hogy akár Frankfurttal Repülőknél nincs ilyen, hogy hiányzik még 2 utas, akkor várunk egy fél órát. Fél órát nem, de szoktak szólongatni, szoktak megkeresni embereket a hangos bemondóban, de nem jó erre alapozni. De én azt mondom, hogy ez érthetetlen, hogy Frankfurtban nagyjából 60 milliós az évi forgalom, itt 30 millió, Budapesten nagyjából 20. Ha az elmúlt éveket lehet, hogy csak nézzük. egy rossz időszakot. Nem, utána néztem, és más. Káosz. És káosz, mert nyilvánvalóan vannak olyan elemek, hogy az olcsó légitársaságok, Wizz Air, Ryanair, azok mondjuk a kapuk elhelyezkedését tekintve nem lesznek a szádban. Ugye nincs akkora büdzséjük, ez teljesen indokolt. Viszont az, hogy mire te eljutsz a biztonsági ellenőrzésen, az több mint 1,5 óra, vagy ehhez hasonló időt vesz igénybe, az szerintem elfogadhatatlan. Akkor is, hogyha jövünk ezzel a demagóg szöveggel, hogy 14,5 órával kell hamarabb kimenni a repülőhöz, mert bármit történhet. Igen, ez igaz, de ha tömegközlekedéssel mész, akkor is történhet, de alapvetően egy kötött pályáról van szó nagyon sok esetben. Persze. Nem lesz akkora probléma. Budapesten átjutni ezen az ellenőrzésen nagyjából 15 perc, de kevesebb is tud lenni, pedig rengetegen mennek be. Nagyon hatékonyan működik, és onnantól kb. Szabad a pálya, mert hogyha nem állsz meg nézelődni és fújkálni magadat indokolatlanul drága. És rájöttetek arra egyébként, hogy mi volt az oka ennek, hogy miért? Hát kevés ember, meg hát olyanokat csinálnak, hogy amikor be kell szkennelned a QR kódot a repjegyhez, még oda is ember áll, hogy tovább engedjen. Ja, hogy sokszor megállítanak. Igen, és túl sok az akadályozó tényező. Meg kevés ember befogadó. Tehát, hogy ott vannak az utolsó... Tehát túl kevés ember van, túl sok utazóra. Túl kevés alkalmazott. Ott van az utolsó kategória, amikor már átnézik a csomagjaidat. Ott például vannak ilyen szuperszónikus űrszonda jellegű vizsgálógépek, amikről a kommentek és az információk alapján kiderült, hogy egy csomó fals eredményt dobnak be. És ilyen felnőtt középkorú nőknek a cipőit
jelez be, vagy szedik ki, hogy ópiumtesztre vigyék, vagy bármi. Soha nem lehet tudni. Hát soha nem lehet tudni, de... Hát, De ez mi? Ez valami kémiai alapon, vagy valami... Milyen alapon működik? Nem akarok se hülyeséget mondani. CT? Hát olyan, mint egy X-ray szkenner, tehát hogy amikor látsz egy ilyen képet, akkor nagyjából olyan, mint a testedet átvilágítanák, és akkor látszanak a csontok és a társai, tehát a táskákat is ugyanígy világítják át, de ott már valami lehet a levegőben, hogy ezt többen is mondták, hogy ilyen fals módon szinte kötekedve szednek ki dolgokat, és baszakodnak vele, meg időt húznak vele, ami meg nem jó, és nincs arányban azzal, amit nyújtanak. Tehát, hogy kurva lassú az egész folyamat, akkor valahol ezt meg kéne fogni, hogyha nincs rá elég ember. És ezzel egyébként nem lenne olyan nagy probléma, hogyha mondjuk a repülőközlekedés az hasonlóan működne, mint a vonatközlekedés, hogy bármelyik járatra nagyjából ugyanannyi pénzért tudsz venni. Bár egyébként Európán belül ez se igaz, mert mondjuk Európán belül vannak olyan járatok, meg vannak olyan országok, ahol úgy csinálják, hogy minél hamarabb veszed meg a jegyet, annál olcsóbb. Hát meg van Ellenberger olyan is, ahol... De itt mondjuk Koppenhágából, hogyha aznap akartatok volna venni egy másik járatra jegyet, akkor gyanítom, hogy mondjuk 5-6-szor annyiba került volna. Igen, ezeknek az olcsó jegyeknek ez az egyik pozitívuma, hogy olcsó, töredéke. És töredékára, viszont akkor én tényleg 1-2 hónapokkal előtte veszed. De bazd meg, most néztem meg momentán, hogy a John F. Kennedy is 63 millió körül mozog egy évben, sokkal gyorsabb volt. Pedig ott azért van beléptetés, ott amikor... Hát ott sokkal több szabályozásnak, amerikai szabályozás az egyik legszigorúbb. Van egy mini interjúd. Igen. Ott van az a fajta szkenner, hogy konkrétan, hogyha ruha van rajtad, beszkennelnek, és olyan, mint hogyha ruha nélkül látnának. Ó, hát... Nem tudtad? De amikor ilyen kör alakú valamibe kell beállni. Ezt nem tudtam. Engem beállítottak, nyilván ugye át kellett mennem. Lényegében úgy látnak téged, mintha nem lenne rajtad ruha. Jó, de 9-11 után ezt meg is értem azért. Persze, nekem nincs vele bajom. De amíg nem rakják ki az internetre. Vagy valaki nem élvezkedik rajtad munka után egy fotelben. De az is sokkal egyszerűbb volt, pedig ugye ott azért vannak vámkategóriák, figyelniük kell arra, hogy vittél be bármilyen ételt, vagy italt, vagy csírázó burgonyát, és még így is sokkal gyorsabb mind a 10 ujjadról vesznek új lenyomatot, beszkennelik a retinádat. Most már csak egy újról, várjál, ezt erre nem emlékszem, hogy... Nekem mind a 10 ujjamról vettek. Most már nem kell 10 újról új lenyomatot venni, már kevesebb van. Szerintem csak mutatóúj van, meg hüvelykúj. Retina scan? Hát ugye lefotóznak szemből, most azt nem tudom, hogy... Nem, az külön bele kellett nézni egy ilyen gépbe. Nem. Az sincs. Csak fotó volt. Mosolyogtál? Próbáltam megnyerő lenni, hogy ne vigyenek el egy seggturkálásra a második interjúra, mert hát az úgy eleve olyan kellemetlen élmény. Furcsa vagy. Állítólag az elmondatok alapján nem céljuk, de sokszor van az, hogy bal lábbal, jobb fasszal kelt fel az ügyintéző, és elvisznek második interjúra. Persze, ez mindig szubjektív, hogy kit miért és hogyan. És az már ugye eleve kellemetlen, hogy akkor mindent megnéznek, az anyagi dolgokkal kapcsolatban rákérdeznek, a telefonodat elvehetik, abba belenéznek az üzenetekbe. Nem azt, mint hogy ha... Régen volt egy ilyen is, nem azt még a Trump hozta be, hogy nem lehet bevinni kínai telefont. Volt valami ilyen nemzetbiztonsági intézkedés. Ugye, nagyon fura és szürreális. Igazából valahol megértem egyébként. Hát az iPhone is kínai. Tehát attól, hogy Kaliforniában... Igen, tehát hogy ott fejlesztik, meg az egész cég oda van bejegyezve, de maga a gyártás az egyébként de nem is Kínában, szerintem Tájván, nem? Kínában ott van a Foxconn, aki a legtöbbet gyártja nekik, és azt tudom, a kínai, hát az a gyár, ahol hálót raktak ki a lakóépületek alá, hogy aki kiugrik az ablakon, az ne halljon meg. De cserébe nekünk vannak jó árosított drága iPhone-jaink. Aki kiúrik az ablakon, az nem. Mert ilyen ejtőernyős hobbista emberek dolgoztak. Valószínű. Vagy akik bungee jumpingoznak.
Vagy szeretik az ilyen szabadugrást halállal a az végén. sportokat. Igen. De miért ennyire frusztráló volt ott a munkahelyi? Hát gondold már el, hogy ez egy környezet. rabszolgagyár, tehát hogy bemész, dolgozol 10, 12, 14, 16 órát, egész nap olyan monoton munkát végzel, hogy iPhone-okat dugdosol össze, alaplapokat csipogtatsz, nyomkodsz ébérért, másik 300 férfival alszol együtt egy szinten, mindenki horkol, fingik, tehát hogy ebbe azért meg lehet őrülni. Meg menet közben most... Én nekem szoktam gondolkodni, hogy egy ilyen esetben akkor az ember miért nem fogja, megvesz egy hátizsákot magának, és elindul így a világba máshova. Vagy csak úgy lenni, vagy bemegy egy szerzetes, kurva elmegy soknak Tibetbe van, szerzetes. hát, ha van 3 gyereked, ezt azért nehezebben teszed meg. Nem szólsz nekik. Vagy igazad van, megadom magam a véleményednek, igazad van. Tehát, hogy innen is üzenjük a kínai foszkongyárasoknak, hogy ha hallgatnak minket, és értenek. Arra gondolnék, hogy jobb nekik az, hogy van apjuk, aki elmenekült, mint hogyha nincs. Teljesen Vagy más, teljesen mindegy nekik. teljesen igazából. más Az is egy kultúrájuk nekik is. Tehát, sőt, szerintem Persze, a igen, kínai tehát, az hogy még vadabb, mint igen, a koreai, igen, meg igen. a Lehet, hogy jobban elfogadható az, hogy egész életed egy nyomorban éled le. Meg kevésbé elfogadható az, hogy elmenekülsz, megszöksz, úgymond, mint az, hogyha végzel magaddal. Meg abban a igazából miből társadalomban. induljon el? Tehát, hogy olyan e-bérekért dolgoztatják ott, és most képzeld el, hogyha a művezetőd, vagy a főnökön az egy SS tiszt lenne kb. Tehát Igen. nem fognak felgyújtani, meg darabokra szedni, de kb. A pszichológiai nyomás az a teljesítés Persze. szintjén, ez legalább ilyen nagy lesz, mint egy SS tiszt Meg lenne. értelmetlennek látod a saját életedet ebben a szituációban, mert nincs kiút, nem tudsz, de nincs menekülés ebből a helyzetből lényegében. Nem tudsz annyi pénzt összeszedni, hogy a ranglétrán előrébb lépj, nem tudsz tanulni, semmire meg nincs lehetőséged. Hát igazából gondold el, miért semmire. van annyi például filippin vendégmunkás most Magyarországon? Tehát, hogy azoknak milyen lehet az élete? Mert szeretik az éghajlatot. Biztos vagyok benne. Hát én a reptéren láttam a kőbányáról tartó buszon, a fele utas az filippin volt, és egy magyarnak mondott, vagy hazudott földi kiszolgáló szervnek a logója volt a kabátjukon. Nem láttam rajtuk azt a geci nagy örömöt. Tehát szar, hogy igen, ezek bejöttek az életünkbe, de nekik talán még egy fokkal még szarabb. Tehát nekik sem lehet ez olyan kurva jó, meg én eleve ismerem ezt az érzést, amikor a saját Szerintem nagyon sok ember él a világon, akinek sokkal szarabb az élete, mint egy nem átlag tudnak magyarnak. megélni ott, és el kell jönni egy ennyire más országba, ahol ennyire utálják őket. Hát igen. Azért nem lehet Vagy könnyű. ha nem is utálják, de beilleszkedni biztos, hogy Hát, de ki a nem fasz tudnak, vagy gondol nagyon-nagyon rájuk nehéz. úgy. Tehát vannak nagyon jól és átérző, empatikus emberek, de alapvetően azért a munkavilágára gyakorolt hatásuk az nem lehet elmismásolni, hogy Igen, de ez itt Magyarországon ilyen a felfogás. Németországban úgy gondolnak rájuk, mint hogy szükségük van ezekre az emberekre. hát nem szükség hiszem van már a feltétlenül. gazdaságra. Mert melyik német akar mondjuk, nem tudom, pizzafutár lenni, vagy melyik német akar takarító lenni egy gyárban? Hát igen, de azért ott is kezdenek elharapózni a dolgok. Tehát, hogy Nem, attól szerintem azért még nem itt, vagy már nem itt tartanak. hát ebben nem értünk egyet, és az én német... Eleve sokkal több a diplomázottaknak a száma. Meg Nyugat-Európában bárhol. Igen, de a német közember nem úgy gondolja azt, hogy amikor valaki belehajt mondjuk és nyilván nem csak Filippin, tehát ez bármilyen külső bevándorlás illetően, tehát nem feltétlenül kurva jó, hogy belehajtanak egy karácsonyi vásárba, vagy kialakítanak olyan gócpontokat Németországban, ahova nem tudsz elmenni utána. Tehát... Hát jó, az más a multikulti, de hogy igen. Tehát, hogy nyilván a következményeit azt nehezebb elfogadni, mint az, hogy szükségünk van ilyen emberekre akár. Meg egyébként az egyik példa, amit a közeli barátunk mondott, hogy munkavállalókra sokszor olyan mennyiségben van szükség, amit a piac nem tud megadni. Tehát honnan tudsz összeszedni mondjuk 100 targoncást, vagy akár... Hát de most az ömlesztve a piacról beszélsz, de
egyébként meg a piacnak bizonyos szektoraiba szoktak nagyon a nyugati, meg tehát a fejlett országokban olyan hiányok kialakulni, amiket lehet ezzel könnyen orvosolni, hogy vendégmunkások vagy úgynevezett migránsok kerülnek ezekbe az országokba. Viszont kicsit visszamész az időben, mielőtt szét lett baszva a Volt, és szét lett baszva a Foodóra, egyébként kurvára megért egy csomó embernek csinálni ezt. Igen. Még nem adtak teret ennek, most jó, de hogyha van egy kis eszed, akkor tudod, hogy egyébként azokat a fizetéseket valószínűleg amúgy is levitték volna, tehát hogy igazából nem feltétlenül ehhez van köze, hogy bejött nagyon sok külföldi munkavállaló. Szerintem ez volt a reakció arra, hogy még nagyobbat tudjanak húzni. Persze, hogy még jobban le tudják nyomni az árakat, igen. És tehát felhasználói szempontból emelkedtek az árak, viszont nekik sokkal alacsonyabb lett a költség. Igen, de hogyha belegondolsz, ez egyébként is egy olyan munka, amihez úgymond nem kell végzettség, tehát azok a feltételek, amivel lehet végezni ezt a munkát, azok nem olyan hatalmas dolgok. Tehát az nem azt mondom, hogyha profi szinten akarod, akkor azért tényleg kell hozzá jó bringa, kell egy nagyon erős rutin hozzá, meg kitartás, meg állóképesség, de nem kell hozzá mondjuk mechatronikai szakmérnöknek lenned. Hát igen, de még hogyha követjük azt az elvet, amit mondtam az adás előtt, hogy élni és élni hagyni, igazából a kutyát nem érdekelné, hogyha valaki egy méltó életet tudna leélni egy egyszerű foglalkozással. Tehát, hogy ami nyugaton működött, meg ami áhítatott volt Amerikában, meg áhítatott volt Angliában, hogy gyári munkásként tudtak méltó életet élni, és ez... De ez szerintem nem ettől függ. Hát nem ettől függ, de ahogy csak arra reflektálva, hogy igen, ehhez nem kell olyan magas ismeret, de attól még nem lenne kurva szar, hogyha egy ilyen munkakörben dolgozó emberek egy méltó fizetést tudnának kapni. És akkor ehhez mérten, akinek pedig olyan tudása van, szintén. Igen. Tehát, hogy ezeknek az lenne az ideális, hogyha a táplálékrendszerben mindenkinek meg lenne a maga helye. Tehát, hogy alapvetően az megélhetés, a lakhatás, és hogy ezek a dolgok úgy szintezve, de a helyén lennének. Igen. És ez így, látva azt, hogy tényleg kurva sokan mondták el akkor, hogy ezt lehet csinálni, és megérés jó, nyilván értem azt, hogy nem mehet minden örökké, de a másik véglet sem megoldás, és a másik véglet sem tud normálisan valahol egy működni. Ilyen egészségesebb balansz kellene egyébként. Balansz, pontosan erre gondolok én is. Egyébként visszatérve, akartam kérdezni, voltatok a One World Trade Centernél, igen? És voltatok az emlékműnél, az Oculusba bementetek? Ezt tudod, melyik épület? Hát annyi épületet láttam ott. De ott van egy nagyon kitűnő épület, egy ilyen fehér tüskés épület, ami egyébként egy ilyen pláza és közlekedési Ez az, Robi, most gócpont. megadom neked az utolsó csapást, bazd meg. Hát ezt a nézők, hallgatók, rajongók nem fogják elhinni. Most keresem meg a képet, mert egyébként... Csináltál ott fotót. Igen, és meg fogod láttatni. Őrá gondolsz? Igen, ő az. Na bazd meg, most mindenki figyeljen, dobpergés. A Labubut ebbe a boltba vettem. Nem mondod, hogy itt van. Ne álljak fel erről a székről, hogy nem. Popmart nagyon nehezen találtam meg a Google-be. Valamiért nem akarta ez a Lekváros applikáció. Viszont a Popmart bolt az Oculusban van. A legalsó szintjén. Ez egyébként egy nagyon híres épület, ugyanis egy sztárépítész tervezte, spanyol származású Santiago Calatrava, aki talán az egyik leghíresebb spanyol építész most, és világhírű. De amúgy gyönyörű épület, tehát hogy ezzel gyönyörű épület, de viszont nagyon kiverte a biztosítékot a New Yorkiaknál, ugyanis megtervezték az épületet, meg volt a költségvetés, hogy mennyibe fog kerülni, és azt hiszem, hogy 10-szer annyiba került, mint amit előzetesen kalkuláltak rá. Hát nem lehet, hogy a magyar útépítéssel összhangban készítették el a terveket és a kivitelezést? Nem, hát ez az épület az olyan technológiákat és olyan mérnöki megoldásokat kellett mozgósítani, aminek azért tényleg az árát megbecsülni, és azokat a problémákat, hogy mik történhetnek az építkezés során, mik derülhetnek ki, tehát mondjuk akár egy talajviszonynál, akár bármilyen szempontból, az azért baromi nehéz.
Szerintem New Tehát Yorknak ezért nagyon egyedi szerkezetek, és hogy mondjam, ilyen kézműves jelleggel készültek hozzá ezek a külső burkolat minden. Tehát nem olyan, hogy bemész az obiba, és akkor ilyen csempét kérek a külsejére. Aha. És ezért egy ilyet nagyon nehéz beárazni. Szerintem nagyon jól néz ki, és beillik ebbe a helyszínbe. Meg ez kívülről ennyi, tehát hogy egy ilyen szobarszerű valami, de föld alatt nagyon sok szinten folytatódik, van saját ilyen vasúti megálló, vagy metró megálló része, meg mindenféle dolog, tehát hogy ez tényleg egy nagy közlekedési csomópont, aminek azért így a organizációját, tehát hogy az, hogy van ütemezve, mikor, hogy legyen lezárva egy ilyen központi helyen, azért baromi nehéz kitalálni, baromi nehéz megtervezni előre. Hát nyilván nem értem, és nem tudom felfogni épészen ezeket a nehézségeket, csak hinni a szavaidnak. Én, mint laikus szemlélő, azt tudom mondani, hogy beillett a New York-i levegőbe, környezetbe is. És pont azért illik bele, mert nem illik bele. Tehát, hogy annyira igen, kitűnik ezekből konkrétan olyan, mintha mellette lévő felhőkarcolókat így meg akarnál szúrni. És kurva jó, mert hogy New Yorknak az az egyik sajátossága, hogy messzebbről sokkal jobban látod, igen, mert több olyan eset is volt. Például látunk egy épületet, aminek a csúcsára volt az amerikai zászlónak a színe kivetítve. És ezt messziről láttuk, és kurva jó volt, viszont, hogy lefotózzuk, soha nem találtuk meg. Mert alapvetően nem feltétlenül nézel mindig felfele olyan magasra. Hát meg rendesen meg kitakarják egymást az épületet. Igen, annyira kitakarják, hogy nem tudod megtalálni. Azért nagyon király ez az épület, mert szerintem tök jó a kontextusba helyezi ott a felhőkarcolókat, mert én például akkor döbbentem rá, vagy akkor így ad egy ilyen léptéket, hogy vannak ezek a felhőkarcolók, amit tényleg egy magasság után nem érzékeled, hogy az milyen magas. És itt állt ez az épület, ami olyan magas, mint mondjuk egy bazilika, ez az Oculus nevű épület, tehát mint egy rohadt nagy épület, és látod mellette a felhőkarcolót, aminek még mindig csak a negyedéig. Úgymond a lábáig. Igen. A lábáig ér. Igen. És így a léptékeket sokkal jobban. De ez az épület egyébként azért bennem nagyon szép bent ez a csarnok hangulata, meg minden, de olyan nagyon mély nyomokat nem hagyott, mert nagyon sok élmény így nem ért engem, nem volt akkor még popmárt sem. Aha, akkor neked ez volt az igazi problémád. Igen, valószínűleg ez volt. Igen, ez egész New Yorkra jellemző, meg egész Amerikára, hogy amikor európaiként odamész, annyi behatás van, meg annyi érdekesség, meg hogy például ott van a Central Park, az de pont ezt akartam mondani, hogy új épületek közül volt egy sokkal jobb, ami hát nem is épületünk. A Trump torony? Nem is voltam szerintem. Talán volt, nem tudom. Van a High Line, azt ismered? Igen. A High Line az ugye ez a magas metró. Chicago híres erről, hogy van egy olyan metrószak, egyébként New Yorkban is vannak inkább külsőbb részek, például Bronxba felfele kellett menni a metróhoz, nem lefele. Hogy konkrétan ilyen harmadik-negyedik szinten, az épületek harmadik-negyedik szintjén készítik el a metrót. És Manhattanen belül is volt egy ilyen metrószakasz, viszont már sok évvel ezelőtt lezárták, nem tudom, 20-30 évvel ezelőtt, szerintem még a 2000-es évek előtt, és semmit nem csináltak vele. Konkrétan benőtte a gaz, a fű, nem járt rajta senki, és fel voltak szedve a vasúti sínek részben, és hát pont azelőtt nem sokkal egy ilyen 2010 körül volt egy egyik leghíresebb amerikai építésziroda, aki megkapta ezt a projektet, hogy kezdeni kellene ezzel valamit, és csináltak oda egy városi parkot. Tehát, hogy konkrétan harmadik, negyedik emelet magasságában van egy városi park. Ezek jól néznek ki. Ami köré most egyébként az nagyon jó környék, és Manhattannek az egyik legnépszerűbb új környéke, vagy újonnan beépülő környéke, és amikor mi ott voltunk, akkor folyamatosan épültek köré még a felhőkarcolók, meg a lakóépületek, és bontották el a téglaépületeket, a kisebb ilyen, tudod, tűzlépcsős téglaépületek. Tipikus. Igen. De nagyon nagy volt a kontraszt, tehát, hogy az tényleg annyira menő és drága környék volt, hogy mi ugye ott fent sétáltunk, és nagyon király élmény az, hogy a harmadik, negyedik szint magasságából sétálsz egy parkba. Hogy, Kínában vannak még ehhez hasonlók, hogy ott Koreában, Szöulban volt egy ugyanilyen projekt, hogy ilyen felső vasutaknak, vagy metrókocsiknak volt kialakítva, és átalakították. Igen, ez most nagyon menő lett ez a megoldás, de egyébként szerintem tök jó. Tehát ott konkrétan akkora kontraszt volt nekem, hogy
annyira drága és ilyen exkluzív az a környék, hogy ugye ez egy ilyen parkosított rész volt, de végül is egy sétány is volt egybe. Az oldalán ilyen növények voltak tipikusan, középen meg sétálni tudtál ezen a felső vasúton. És a növényeket, hogy ne tapossák, mert egyébként rengetegen sétáltak ott, hogy ne tapossák el, ki voltak húzva ilyen kis kötelek. Ne lépd át. És körülbelül ilyen 20 méterenként állt egy ember, aki, hogyha hát egyrészt gondozta a növényeket, másrészt rászólt az emberekre, hogyha egyáltalán ehhez a kötélhez hozzáértek, hogy nem szabad ilyet csinálni. Ilyen a metrójukba is kéne. De ezt akartam mondani, hogy ahhoz képest, hogy a metróra lemész, és életveszélyes, ahhoz képest meg találsz ilyen környékeket, meg találsz ilyen gondolom itt az ingatlan árak olyanok, hogy persze. 20 millió dollárba kerül egy penthouse környéken. Persze, hát nagyon kontrasztos. Szerintem keveset mondtál a 20 millióval nagyon. Hát akkor lehet, igazából a lényegen nem változtat, a 40 vagy 20, tehát hogy egyikesen tudnánk kifizetni. Nagyon kontrasztos, tehát iszonyatosan kontrasztos. Az egy teljesen más világ. Tehát én soha az életben még ehhez foghatót nem tapasztaltam, mint itt. Emberekben, épületekben, hozzáállásban, megoldásokban. És ezt a magas vasutat a DSR nevű építésziroda, a DS plusz R nevű építésziroda tervezte ki Amerikában az egyik leghíresebb, és én nekem volt szerencsém velük dolgozni egy kicsit. Én a vasutakkal egyébként elégedett voltam. Mert mint ezzel az építészirodával. Alapvetően, tehát hogy újak voltak a kocsik is, tehát úgy nem tudom, hogy mi az alapmegítélés Amerikában a vonatközlekedést illetően. Drága, de jó. Drága, de jó. És a Central Parkban élő patkányok pedig okosak. Megtanultak úszni. Alapvetően is tud egy patkány úszni. Azt akartam kérdezni. Szerintem alapvetően is tud úszni, de az én megfigyeléseim... De ezek már versenyúszók voltak, tudnak háton úszni, és tudnak pillangó így van. Az alapvető különbség az én megfigyeléseim szerint az, hogy a Central Parkos patkányok, mint alap közlekedési formát használják az úszásra. Tehát, hogy nem az van, hogy ők most már azt gondolod, hogy 1-2 évszázad eltelik, és ezek a patkányok át fognak evolválódni vízipatkányokká. És megtanulnak beszélni. Tehát én érzek valamit, nekem van egy jóslatom, egy elképzelésem, hogy a következő Majmok bolygója könyv az patkányokkal tud megvalósulni. Elég szar cím lesz neki az, hogy Majmok bolygója. Ez lesz a patkányok bolygója. Ja, értem. Viszont, ami megerősíti eme tényállásomat az, hogy Amerikában ugye úsznak, viszont Németországban pedig elkezdtek egy új vadászati metódust gyakorolni. Megfigyelték, és videóra is vették azt, hogy a németországi patkányok, azok már mini Batmanekre vadásznak. Denevérekre? Így van. Tehát, hogy vagy kis csömbélekre. Készült olyan videófelvétel, hogy nem egy elesett denevért kaptak el, hanem konkrétan a denevéreknek az élőhelyén. De várj, azt akartam kérdezni, hogy a denevérek alapvetően vagy fentről lógnak lefele. És olyan helyekre mennek is, ahol ezt tudják gyakorolni. Repülnek, és a patkányok azok gondolom nem repülés közben próbálják elkapni az őket. Adott videófelvétel során arról volt szó, mint ahogy a fecske felmegy a villanyvezetékekre, itt is a kicsi Batman kereste azt az alvó helyet, ahova függőlegesen tud menni csicsikálni, és mielőtt elfoglalta volna a számára szimpatikus parkolóhelyet, egy patkány egy gerenda mögül kiugrott, és elkapta. Wow, ez kemény. Szerintem ez akár lehetne egy... De most ez valami újdonság, hogy találtak egy ilyen felvételt? Videóra vették, hogy evolválódott. Nem hiszem, hogy a világ történelemben nem volt még ilyen, hogy egy denevért elkap egy patkány. Hát emögé tudományos változásokat tulajdonítanak. Igen. Úgyhogy szerintem, remélem még 300 év múlva is részt fogunk venni ebben a podcastben. És akkor látjuk, hogy mi lett a patkányokban. Igen, és én nagyon kíváncsi vagyok, hogy lesz ebből könyv, lesz ebből film. Én nagyon szívesen megnézném. Patkány biztosan lesz belőle.
És örülnék neki, hogyha ugyanúgy, mint a majmok bolygója, tehát ilyen utólag színezett, és Én egyébként nem bennem, csak ne legyen előzmény történet, mert szerintem teljesen felesleges volt. mármint A most majmok bolygójából is. melyik részre gondolsz? Hát az új trilógiára. Ja, hát nekem borzalmas fájdalom ez, hogy létezik még a majmok bolygója ezekből a részekben, mert én a könyvet azt nagyon szeretem, az szerintem egy iszonyatosan jó. Képzeld, megvettem, de még nem olvastam el. Hát Megéri? megéri. Nem, érted? Azután is megéri, hogy láttam a filmet. Hát És én az tudom, hogy mi összeset fog láttam, történni. én az összeset láttam, szerintem a legújabb, talán a legújabbat is láttam. Minden esetre mindent Mhm. láttam, és még így is kicsit úgy kell nézni, hogy azért mielőtt elkezded olvasni, azért nézd meg, hogy ezt mikor írták. 70... Nem, 60? 60-as filmek év. készültek Hát inkább. a film az első film az 68-as. 68-as. aha. 68-as. Tehát ugye erre így kell tekinteni. Ez azért, amikor olvasod, picit Shakespeare-i nyelvezettel van írva. nem, hanem hogy egy ilyet kitalált valaki Persze, akkor. igen, értem. Tehát ugye a mai skifi felhasználóknak nem biztos, hogy tud olyan nagyon nagy újdonságokat nyújtani, de hogy abban a korban mégis valakinek ez eszébe jutott. Ez Szerintem lenyűgöző. 60-ban ez egy geci ütős Igen. ötlet lett, és nem hiába lett annyira jó az első film. Meg én alapvetően az első 3-at szerettem. Igen. A, De egyébként, igen, a bocs. kultot tekintve egyébként senki nem szereti csak az első részt, mert az második, meg a harmadik az már nem Én túlságosan. csak az elsőt láttam. Én nagyon szeretem, tehát az összes olyat, amit abban az időszakban, tehát a 60-as évek végén és a 70-es évek végén készítettek, én azt tekintem az eredeti Majmok bolygója sorozatnak. Ezek az újak, nekem az egyik legnagyobb csalódás az Szerintem volt. felesleges megmagyarázni, pont ezt a misztikumát veszíti el a film azzal, hogy elkezdik magyarázni, hogy a majmok hogyan váltak ilyenni. És ha már magyarázzuk, szerintem sokkal értelmesebb magyarázat lett volna az, hogy egyszerűen evolúciósan így fejlődtek az emberek, meg visszafejlődtek, vagy nem tudom. De szerintem erre is utalt egyébként az eredeti könyv. Igen, annak volt egy filozófiája az Igen. első résznek a könyv alapján. Tehát egyébként az, hogy hatalmas nagy öngól az, hogy ugye arról szólt, hogy felment az asztronauta, és akkor az lényegében időutazott, vagy hát egy olyan térbe került, ahol az idő az sokkal gyorsabban telik. Telik, igen. Az most spoileres amúgy, mindegy. Nem, tehát hogy Ez ez... mindenki Hát tudja, nem? 68 óta, ha valaki nem nézte meg, akkor bassza meg. És akkor visszajön a Földre, de ő nem tudja, hogy időutazott, vagy hát sejti, hogy valami történt, de először azt hiszi, hogy valami másik bolygóra kerül, nem? Igen. És, De azt hagyjuk meg azért, hogy aki tudja, az nézze meg. igen. Nagyjából. Tehát nagyon sok érdekesség van benne. Én a filmet is de nézem. hogy pont ez lett volna lényege, hogy annyi idő eltelt, hogy az evolúciós meg a történelmi folyamok során 100 évek alatt változott meg ez ennyire. Na most az új trilógia ezt a misztikumot, meg ezt a gondolatmenetet teljesen tönkreteszi azzal, hogy akkor megint spoiler, hogy azt mondja, hogy ez valami orvosi szérum beavatkozás Lásról. által ilyen 2 év alatt lezajlott ez Hát az meg egész folyamat. ilyet csinálnak, bazd Tök meg, én ezt az hülyeség. összes ilyen remastered szarban utálom, hogy olyan alapvető, ez is egy olyan alapvető karakterisztikát változtatott meg a Persze, film, mint amikor igen. nem beszéltek, volt Mint egy az új olyan rész, Predator film, hallottál róla? Elvileg én nem láttam, ez is spoiler, akkor csak hallottam róla, vagy olvastam kritikákat, és meg voltam egy DVD-boltban, és ott mesélt róla egy srác, nem is nekem, csak jársz DVD-boltba? igen, kibaszott hangosan beszélt az eladóval, Ez nem lehet, hogy és én voltam? panaszkodott neki, nem, hogy a Predator film mennyire szar volt, mert hogy jó volt a film, de hogy közben meg az volt a filmnek az üzenete, és akkor ez a spoiler, hogy a szeretet, meg a empátia, meg az, hogy a másikat nem megölt, hanem segítsd, ez És ez egy ez Predator jutatja filmben. előre, igen, tehát ugye az fog megmenekülni, aki így viselkedik, és hogy a szeretet ereje meg... Befejezve az előző lekváros Borzalmas. macskámat, nekem az volt a legnagyobb fájdalom ezekkel a filmekkel kapcsolatban, amikor kijött egy új típusú részt, tehát ezt nevezzük úgy 2000 utáni, ahol nem beszéltek a majmok. És csak a film legvégén szólalt meg egy majom. Az nem a Tim Burton féle. De, Ja. és bazd meg, ez hogy lehet? Hát mindegyik arról szólt, hogy ez volt az alaphangja, meg ez volt az alapja a filmeknek, meg a könyvnek is, hogy tudnak beszélni a majmok. Igen. Na hát én azt mondom,
hogy most erre a részre búcsúzzunk el a hallgatóktól. Szerintem ezt így nagyon közel fogjátok a Mikuláshoz hallani, úgyhogy kellemes mikulási ünnepeket kívánunk minden Sok hallgatónknak. csokoládét és fogszúvasodást kívánok. Igen, mindenkinek. illetve a Queen Cola-nak is Ezt kívánjuk. ezt kívánjuk, hogy boldog karácsonyt, és reméljük, hogy ebben az időszakban minden egyes magyar háztartásban a piros színű csomagok mellett ott lesz egy finom Queen üdítő, és hogy mellé majd minket is fognak szponzorálni. Köszönjük, hogy meghallgattatok minket, és hogy követtek, osszatok, szeressetek, és hamarosan jelentkezünk. Hamarabb, mint gondolnátok. Ciao, ciao! Ciao, sziasztok!